Sem Finnország, sem Svédország nem fogja feláldozni a területén élő kurdokat azért, hogy teljesítsék Törökország követeléseit a NATO csatlakozáshoz, derült ki a NATO csúcstalálkozón Madridban. Előzőleg Erdogan elnök blokkolta a két ország tagsági kérelmét, és a kurd terroristák bújtatásával vádolta meg őket. A madridi NATO csúcson azonban a török vezető visszavonta a vétóját. Nem változtatunk a törvényeinken Finnországban, Svédország sem változtat a törvényein. Megegyeztünk a hatóságok közötti együttműködésről, de a saját törvényeinket követjük az emberi jogok és a fegyver export terén. És nem hinném, hogy a megerősített együttműködés rossz dolog lenne, mondta riporterünknek a finn külügyminiszter Pekka Haavisto. A három ország által aláírt memorandum szerint Finnországnak és Svédországnak kezelnie kell a terrorgyanús személyek kiadatási ügyeit Törökország felé. Svédország és Finnország is megbízható demokrácia. Ők a demokrácia és a jogállamiság pillérei. Teljesen biztos vagyok abban, hogy nem áldozzák fel az alapelveiket, amelyeket hajthatatlanul védtek az elmúlt években. Szerintem olyan szöveget fogadtak el, amellyel fenntarthatják az elvi álláspontjukat, miközben betarthatják a törökökkel kötött egyességet is, mondta Gabrielus Landsbergis, litván külügyminiszter. Az egyességben Stockholm és Helsinki megerősítette, hogy terrorszervezetként kezelik a kurd munkáspártot, és azt is vállalták, hogy semmilyen támogatást nem nyújtanak a szíriai kurd csapatoknak.